35 esztendeje fennállásának egyik legszebb évét élte a PMFC. A Magyar Kupa győzelemnek köszönhetően a kupagyőztesek Európa kupájába indulhatott, ahol rögtön belefutott az angol óriásba, a Manchester Unitedbe. Az angol csapatok ekkor térhettek vissza a nemzetközi szintérre az eltiltást követően. Az első találkozóra szeptember 19-én az Álmok Színházában, azaz az Old Traffordon került sor. A vörösördögök nem igazán hagytak lehetőséget a pécsieknek, hogy hozzászokjanak ehhez a környezethez, és a 12. percben 28 000 néző előtt Blackmore egy óriási gólt lőtt Bodnárnak, majd pár perccel később Webb ismételt. Ugyan több gól már nem esett a találkozón, de ebben a pécsieknek óriási melója volt. Az idegenbeli vereség ellenére a visszavágót hatalmas várakozás előzte meg. 15 000 ember ment ki a PMSC stadionba, hogy megnézze az angol világsztárok ellen, hogyan állnak helyt kedvenceik. Braun Károlyék fel is vették az angol klasszisokkal a versenyt, és ugyan Meckler góljával 1-0-ra nyert a Manchester Pécsen is, az egyik legfontosabb meccsként vonult be a pécsi sporttörténetbe ez a találkozó, hiszen megmutatták a pécsiek is a bennük rejlő kvalitást, és elmondhatják magukról, hogy tényleg csak a kupa győztese tudta őket legyőzni ebben a sorozatban is. A mérkőzések évfordulóin Lovász Ferenc és Braun Károly idézte föl az eseményeket a bama.hu-n.